Hello, sziasztok! Üdv mindenkinek a Kérdez-felelek videó második részében. Tehát annyi kérdés volt, meg annyi kategória, hogy úgy döntöttem, hogy inkább 2 részben csinálom meg, hogy ne legyen olyan hosszú az a videó. Kijöttem egyet sétálni, itt most azért melegebb van, még így sapka nélkül is egészen kellemes. Már hó is olvad, de azért elég sok hó esett az utóbbi napokban. De hát úgy, ahogy hallottam, eléggé mindenhol Magyarországon is. Ja, még azt akartam mondani, hogy aki nem látta a Kérdez-felelek első részét, azt majd ide belinkelem a sarokba. Tehát most végig fog menni a hátralévő kategóriákon, és majd gondoltam, hogy megmutatom a szállást is azt, ahol most vagyok, meg hát a végére így bónuszként még pár kérdés, meg amit esetleg kifelejtettem. Tehát akkor kezdjük is el a 8. kategóriával, ami az egészségügy és biztonság. Gondolom ez is sok embert érdekel, mert hát sok hasonló kérdés érkezett, végül is volt olyan kérdés, hogy nem félek, vagy féltem, hogy valami betegséget elkapok, amikor Indiába mentem, és hát igen, féltem, és nagyon is óvatos próbáltam lenni, persze a magam módján, mert attól még szeretek minden furcsaságot kipróbálni, és meg kell, hogy mondjam, hogy relatív pozitívan csalódtam, mert az ember sokszor azt hiszi, hogy ott tényleg mindenhol fertőzés van, hogy mindenhol veszélyben van, de az azért nem így van, ott is ugyanúgy élnek emberek. Nyilván a higiénia az nem ugyanolyan, mint itthon, de azért nem mondanám azt, hogy tényleg akkora rizikó, hogy ott az ember szinte biztos, hogy megbetegszik. Tehát, hogy voltam-e már beteg, és volt-e már ilyen egészségügyi panaszom? Hát igen, volt. Volt azért párszor, hogy kaptam egy csúnyább gyomorrontást, vagy ételmérgezést, és igen, ez gyakrabban előfordulhat, főleg ilyen helyen, mint India. Nepálban is volt. Hát legelőször, amikor Indiában voltam, kaptam, nem volt olyan vészes, az relatív gyorsan átvészeltem, mondhatom úgy, hogy ilyen, tudom én, 2-3 nap, vagy még annyi se volt. Az ilyen egy éjszaka átment rajtam, tehát akkor nem volt olyan csúnya. Másodszor, amikor voltam Indiában, akkor kaptam egy elég csúnyát, akkor úgy, hát szerintem majd egy hétig azért úgy kínzott, magas lázam volt, minden bajom, hányás, hasmenés, akkor valami rossz kaját ettem, és vonaton, egész éjszakás vonatút volt, amit sajnos végig hánytam, nem volt túl kellemes, főleg, hogy így zögykölődött a vonat egész végig, az még csak jobban ingerelt. Volt Nepálban is, amikor az Everest bázistúrára mentünk, volt barátnőmmel, hát mondhatnám, hogy az volt talán a legrosszabb, mert magasan is volt, nem is nagyon volt olyan jó lehetőség ezt kipihenni, meg hát úton voltunk, tehát egy éjszaka, ugye, hogy ez megtörtént, akkor egész éjszaka hányás, hasmenés, és akkor kb. 0 energiával nekivágni egy napos túrával. Nem tudom én, 4000 méter feletti magasságban, az nem volt túl kellemes, de egy utólag amúgy megszépül, és tényleg egy szép, jó élmény lesz belőle. Ezen felül voltak kisebb ilyen panaszok, hasmenés például, az gyakran volt, amikor, főleg az ember, amikor megérkezik Indiába, az úgy jelen tud lenni, nyilván más az ételek összetétele is, tehát más hozzávalókból készül, sok a fűszer, meg különböző egzotikus alapanyagok, amihez az ember így nincs hozzászokva, és hát a szervezet még az elején nem tud vele nagyon mit kezdeni. Szerintem ez nem feltétlenül csak a higiénia miatt, ez a különböző hozzávalók miatt is lehet. Azt azért hozzátenném, hogy a mostani indiai utazásom során is volt egy
egy ételmérgezésem, ami eléggé megviselt. Hát olyan helyen ettem, ahol amúgy nem kellett volna, de akkor még angolul csináltam videót, és hát úgy gondoltam, hogy miért ne, ugye az utcai kaján, hogy próbáljunk ki valamit, és rögtön utána már éreztem a gyomrom, hogy nem jó, de azért mégiscsak bíztam benne, hát ez ilyen előfordul. Meg kérdeztétek, hogy nem-e félek, hogy gyomorrontást kapok. Hát azért persze nem kellemes, azért nem szeretnék kapni, valannyira tartok is tőle, meg úgy próbálok relatív olyan helyre menni, ahol bízok benne, hogy nem kapok, de ettől függetlenül én úgy gondolom, hogy az ember fél, hogy gyomorrontást kap, akkor nem is tudja úgy átélni a dolgokat. Tehát én inkább próbálom ezt félretenni, nem félelemben utazni, hanem egyszerűen csak átadnom magam az egésznek. Ha meg megtörténik, akkor nem lehet vele mit csinálni, de általában azért mondhatom, hogy nem szokott nagy probléma lenni. És hogy volt-e problémám a változatos kaják miatt? Olyan, nem mondanám, hogy olyan komoly probléma, de például most is, amikor hazajöttem, fura érzésem volt, így még hőemelkedésem is volt egy napot, és úgy éreztem, persze nem biztos, hogy így van, sőt valószínű, hogy nem, de úgy éreztem, mintha egy megállt volna az emésztésem, vagy így lelassult volna, és hát voltak ilyen gyomorpanaszaim. Nekem az gyanús, hogy lehet, hogy a túl sok, hirtelen sok tejtermék, meg glutén, ilyen búzából készült élelmiszerek okozhatták, mert hát ott kint rengeteg rizs, meg hasonló ételeket ettem, tehát nem nagyon ettem kenyeret, tésztát, hasonlókat. Aztán kérdeztétek, hogy volt-e valami komolyabb egészségügyi problémám, hogy fertőzésem. Hát úgy komolyabb nem volt. Tehát voltak ilyen gyomorrontások, stb. Megfázás, de így komolyabban nem. Esetleg még, amire emlékszek, az, hogy rühös lettem, azt igazából nem tudom, hogy hol vagy honnan, de az elég kellemetlen volt, amikor úgy mindenfelé viszkedtem, és még aludni sem bírtam. Az emlékszem, az első indiai utazásom során az ott eléggé kikezdett, de aztán az is ilyen valamilyen kenőcsfélével azt meg lehetett oldani, hogy át kellett az embernek az egész testét kenni, és akkor valahogy úgy elpusztultak, úgyhogy túl komolynak nem mondanám. Úgy összegzésképp nem volt túl komoly egészségügyi panaszom, persze volt, hogy így napokig az ágyban voltam, hogy kiheverjem magas lázzal, az úgy elég kellemetlen volt, de nem volt semmi életveszélyes. A következő kérdés, hogy mennyire jó a közbiztonság Indiában. Erre azt kell, hogy mondjam, hogy meglepően jó. Amikor először mentem, én azt hittem, hogy majd mindenkitől félnem kell, tartanom kell, bárki kirabolhat, stb. Hát abszolút nem. Tehát sokszor nagyobb biztonságban éreztem magam Indiában, mint néhány európai városban, ahol tele zsebtolvajokkal mindenhol. Most nem az Indiában is vannak zsebtolvajok, de valahogy ott nem éreztem ezt így ennyire. Ott inkább próbálják kicsalni belőled a pénzt, ilyen trükkökkel, de nem úgy, hogy majd oda mennek, kirabolnak, ellopják tőled. Nem, hanem ott vannak ezek az úgymond átvágások, ahol valahogy így próbálnak túljárni az eszeden, és hogyha az ember ezen így résen van, meg érti az ilyeneket, akkor elég biztonságosan lehet utazni az én véleményem szerint. Persze ehhez azért ki kell valamennyire ismerni a kultúrát, úgyhogy ez eleve egy olyan ország szerintem India, ahol érdemes kicsit több időt eltölteni, hogy az ember úgy igazán megértse az ottani helyzetet. Kérdeztétek, hogy milyen oltásaim vannak. Hát inkább ilyen alapabb oltásokat vettem fel, mert például van, amit utólag is lehet, hogyha probléma van, mint például a veszettség elleni oltást. Hát mi is van? Van
hepatitis A, B és tifusz. Ez az, ami így ajánlott Indiában. Persze még van egy pár, amit így lehetne, de mint mondom, így nem lett problémám, eddig ez így nekem bevált. Azt még szeretném hozzátenni, hogy nagy hangsúlyt fektetek arra, hogy megelőzzem a bajt, tehát próbálom a saját immunrendszeremet erősíteni. Hát ezt lehet persze egészséges táplálkozás, ott ahol lehet, gyümölcslevek, sok zöldség, stb. És szedek még ilyen probiotikumot, tehát csinálok ilyen kúrát, még elkezdem mielőtt kimennék ilyen útra, mint például Indiába, és hát azért a beleket azt úgy megerősíti, és sokkal kevesebb azért az esély, hogy nagyobb gond legyen, gyomorrontás, vagy ha meg is van a baj, nem lesz annyira súlyos, mint anélkül. Tehát nem tudom most pont a nevüket, van egy ilyen komplex, amit szedek, meg van egy ilyen kifejezetten valamifajta gomba, amit pont erre jó, hogy az ilyen gyomorrontás, hasmenés ilyeneket enyhítse, vagy megelőzze, de azokat majd ide kiírom. Meg hogy nem félek-e, hogy ellopják a kamerámat, vagy valami más tulajdonomat. Különben nyilván azért igyekszem elővigyázatos lenni, de azért annyira nem tartok ettől, közben itt gondoltam, hogy leülök, mert kicsit vizes most, hogy olvad a hó. Tehát annyira nem tartok tőle, de azért próbálok mindent szem előtt tartani, mert sosem lehet tudni. De eddig komolyabb lopás, ilyesmi nem ért. Nem. Meg se rablás, tehát nem raboltak még ki, hallottam történeteket, épp azért általában úgy elővigyázatosnak tartom magam, és hát azért eddig nem történt. Persze olyan táskám is van, amit így be lehet lakatolni. Tudom, hogy ez nem 100%, hogy védettség arra, hogy nem fogják kinyitni, vagy ellopni dolgaimat, de általában nem volt gond. Olyan volt, hogy ellopták, mit tudom én, kajámat, vagy egy ruhámat, de semmi komolyabb. Ahol legkevésbé éreztem magam biztonságban így az utazásaim során, az talán mondhatom, hogy Guatemala volt, Costa Ricában is volt, a fővárosban, meg hol? Kolumbiában is, Bogota főleg. Tehát ott azért vigyázni kell, mert ott úgy éreztem néhol, hogy bármikor kirabolhatnak. Tehát amikor az ember látja azokat a tekinteteket magára szegezve, azért érzi, hogy itt bármi lehetséges, hogy úgy satszolgatnak. Tehát ott azért sokkal elővigyázatosabbnak kell lenni, mint például Indiában, de ettől függetlenül ott sem volt probléma. Mennyire érzed magad biztonságban, hogy tök egyedül utazol idegen országokban? Az lehet, hogy furcsa válasz, de valójában biztonságban érzem magam. Így a tapasztalataim alapján is, tehát nem volt komolyabb problémám, és én is szeretek bízni az emberekbe, és általában az ember megadja a bizalmat, akkor gyakran jósülnek el a dolgok, hogy nem félek emberektől, vagy hogy rossz környékre tévedek így egyedül kint. Hát amúgy nem. Nyilván azért nyitott szemmel kell járni, de azt kell, hogy mondjam, hogy ha ennyit utaztam, azért úgy érzem, hogy olyan helyen járok, hogy ahol nem kellene. Tehát, hogyha ezt érzem, akkor megpróbálok onnan eljönni, vagy nem maradni, vagy elkerülni, de hogyha én ezt követem, meg hallgatok erre a megérzésekre, akkor nem szokott gond lenni, és úgy érezni szoktam, hogy kiben bízhatok, meg milyen szinten. És lehet, hogy sokan azt hiszik, hogy a világ mindenhol milyen veszélyes, de amúgy nem, tele van jó szívű emberekkel, segítenek, segítőkész emberekkel, akik csak segíteni akarnak, és semmi rossz szándékuk nincs. És ezek az emberek, akik miatt szeretek utazni, mert egyszerűen csodálatos tapasztalatban lesz részem, amiből én is tanulhatok, adhatom tovább, megoszthatom veletek, és másokat is ösztönözhetek arra,
hogy jó emberek legyünk. Tehát az én véleményem szerint fontos a bizalmat megadni, mert olyankor történnek a csodálatos dolgok, mikor az ember a másiknak megnyílik, vagy közel engedi magához. Persze ehhez nagyon fontos az emberismeret, hogy az ember érezze, hogy ki az, aki felé nyithat, és ki az, aki felé, hát jobb nem, mert igen, én is csalódtam, és hát ezek a csalódások az, amit valójában az embert kicsit kioktatja az ilyen dolgokkal kapcsolatban, hogy aztán legközelebb már ne érje csalódás, hogy kicsit jobban süljenek el a dolgok. Kérdeztétek, hogy volt-e, akinek nem tetszett az, hogy videóztam, és esetleg megfenyegetett, vagy hasonlók. Hát volt olyan, akinek nem tetszett, és ezt nyilván jelezte, de mivel így próbálom tiszteletbe tartani ezt, azért nem megyek úgy oda szemtelenül kamerával. Sokszor én azért engedélyt is kérek rá, vagy beleegyezést, hogyha így belevonom, tehát beszélgetek valakivel, és épp ezért úgy nem volt komolyabb probléma. Nyilván látom, hogy nem tetszik neki, vagy nem szeretné, akkor nem szoktam úgy erőltetni. Akkor is, ha tudom például, hogy teljesen nyilvános helyen vagyunk, igyekszem tiszteletbe tartani, épp ezért szerintem ők is megadják nekem a tiszteletet erre. Na de lépjünk tovább a 9. kategóriába, ami az étel és indiai konyha. Melyik kultúrák, országok ételei ízlettek neked legjobban, illetve melyikek kevésbé? Legjobban azt kell, hogy mondjam, szerintem nekem indiai, tájföldi, Európában szerintem az olasz. Ez a három, ami így legjobban ki tudnék most emelni. Szeretem a különböző tésztaételeket, egyszerűbb kajákat, mint az olasz, viszont szeretem az ilyen összetett, egzotikusabb kajákat is, mint az indiai kaja, curry, ahol tényleg rengeteg fűszer, rengeteg íz stimulál egyszerre, az is fantasztikus. A dal nevű indiai ételt nem kóstoltad? De kóstoltam, és amúgy nagyon is szeretem. Sokszor adják az ilyen indiai set menü mellé, amit úgy hívnak, hogy thali, és akkor ilyen több kisebb dolog van rajta, és a dal az általában ott szokott lenni. Az ilyen lencse, leves főzelékszerű, egyszerű, de nagyszerű, úgyhogy szeretem, és gyakran eszem. Nepálban is nagyon népszerű. Ha van kanalad kajához, miért eszel kézzel? Érdekes kérdés, viszont azért eszek kézzel, mert így szokásod. Tehát főleg az indiai déli részén, ott kézzel esznek általában, és így szeretném én is úgy átélni a dolgokat, mint egy helyi, úgy beleolvadni a környezetbe, mint egy helyi, és megérteni azt az életérzést is, hogy az emberek kézzel esznek, és amúgy eléggé visszatetsző, így első ránézésre, viszont az ember így megpróbálja, akkor úgy olyan elég kielégítő tud lenni, hogy tényleg úgy megfogod a kaját, érzed a kezeiddel, és teljesen más, mint az ember csak így bekanalazná. Nem jelenti azt, hogy én itthon most nekiállok pörköltet kézzel enni, de úgy jó átélni ezt az egészet az ottani szemszögből. Volt kérdés, hogy küldök-e curryt? Persze nem ingyen. Hát azt tudom mondani, hogy nem küldhetek, mert nincs erre engedélyem, hogy importáljak be. Sajnos ez jelenleg nem megvalósítható, de majd meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Valaki kérdezte, hogy mennyibe kerül egy gombóc fagyi. Hát így kiszámolva, hogy néztem, hogy kb. Olyan 70 forint körül mozog, persze ettől függ, hogy a helytől is, hogy hol van, esetleg, hogy milyen alapanyagból készül, de olcsó, de azt hozzá kell tennem, hogy nincs azért olyan minőségű, mivel ott sokszor ilyen, műízt, stb. Beletesznek, amitől olcsóbb lesz, több ember számára elérhető, de nem annyira minőséges. Valaki kérdezte, hogy miért ilyen kevésbé izgalmas kaját választok általában, hogy biztosra szeretnék-e menni, vagy hogy miért. Ez nagyban attól függ, hogy hol vagyok és mi elérhető. Nyilván, hogyha
nem nagy a választék, akkor nincs nagy választási lehetőségem. De igen, van bennem egy kicsit ilyen, hogy szeretnék biztosra menni, mert nem biztos, hogy finom, meg nem biztos, hogy friss. Sokszor olyat választok, amit tudom, hogy valószínű frissen készítenek, vagy amit éppen kívánok, és már ismerem. Na de kezd most már hideg lenni, úgyhogy visszamegyek a szállásomra, addig még nem fagyok össze. De közben még mi volt az a kérdés, hogy mi voltak az ilyen legfurcsább ételek, amiket valahol próbáltam, és volt-e olyan, ami nem ízlett. És igen, volt. Sok furcsaságot kipróbáltam Japánban, mikor volt barátnőmmel ott voltam, és hát volt, ami nem ízlett, például a nyers garnélarák, ami ilyen nyálkás volt, azt így megettem, de nem mondom azt, hogy ízlett, ez nagyon fura nekem az a nyálkás, nyers garnéla, nem tudom, nem nagyon szeretem, nem bírtam. Másik dolog volt ott, azt hiszem, hogy az is nyers volt, nyers tengerisűn, aminek elég erős, intenzív íze volt, de abból a fajtából, ami úgy nem igazán jött be, hát azt is kipróbáltam. De talán a legfurcsább dolog, amit ettem, az ilyen csirke embrió, amilyen félig kifejlődött csirke, így megfőzve, és hát az olyan dolog volt, amit így próbáltam, ettem belőle egy pár falatot, de nem bírtam megenni mindet. És erről majd láthattok videót a közeljövőben, mert ez Tájföldön volt, ahol én ezt megkóstolom. Hát mondhatom, hogy a legbizarabb kaja volt, amit kóstoltam, úgy lógott a szárnya, meg a tolla, és akkor úgy beleharaptam, úgy ropogott az a csont, meg ilyen, hát kicsit ilyen rohadt íze volt, hogy őszinte legyek. Kicsit tartottam is attól, hogy biztos, hogy finom, vagy biztos, hogy jó ez, hogy meg lehet enni, úgyhogy nem ettem meg. Egy 2-3 falat után úgy befejeztem. Különben nagyon nagy köd volt reggel, mikor munkába mentem, és nagyon szép látvány különben az is. És most is látszik egy kicsit ott elől, persze nem annyira, mint reggel, de szépen ki van tisztulva most minden. Nagy a hó, úgyhogy dübörög a szezon, már múlt télen nem volt ekkora hó, és akkor mindig síránkoztak, hogy nem jó a pálya, olvad. De most azért elég jó és erős szezon van eddig. Valaki még kérdezte, hogy nem próbáltam valamilyen alkoholos italt Indiában, hogy mi jellemző ott. Nem vagyok nagy piás, olyan sok alkoholt én ott nem fogyasztottam, meg eleve ott a kultúra kicsit másabb, hát ott nem is mindenhol legális az alkohol vásárlása és fogyasztása, de próbáltam az ottani sört, amit úgy hívnak, hogy Kingfisher, tehát ez egy ottani híres sör, másról nem nagyon tudok véleményt mondani, de hallottam, hogy van valami ilyen házilag készített valami alkoholos ital, majd utána járok és max kiírom. Az utolsó pár kategóriák kérdéseit majd a szobámon fogom megválaszolni, hogy kicsit melegebb környezetből tudjam csinálni, mert most már kezdek kicsit fázni. De arra is gondoltam, hogy most megmutatom nektek a szállást, ahol a telet töltöm. Hát gondoltam, ez is érdekes lehet, hogy legalább tudjátok, hogy itt mit lehet kapni az ember ide kijön dolgozni. Na hát és az a ház, ami a Kotel alkalmazottjainak van fenntartva. Elég nagy amúgy. Van egy pár szoba. Úgyhogy ja, van egy kis liftünk. Na. Harmadik. Amúgy a 4. lakok, de oda nem megy a lift, úgyhogy onnan majd lépcsőzünk. Na. Itt már jó meleg van.
Na. Hát, ez az én kis szobám. Ez ilyen kis egyszerű, de nagyszerű. Elég kicsi, de ezért így nem tudok mindent úgy elrakni. Kicsit rendetlenség van, de hát ezt így tudtam most megoldani. Van egy kis ágy, és mosdó, zuhanyzó, WC meg itt kívül van. Meg próbáltam így berendezni egy kicsit indiai hangulatban, hogy kicsit úgy felszabadultabban érezzem magam itt az eltöltött időben. Na közben én úgy gondoltam, hogy én ide le is huppanok az ágyra, és hát akkor folytatnám a következő kérdésekkel. Közben csináltam magamnak egy jó kis masala chait, indiai teát. Úgyhogy ezt még közben elszürcsölgetem, meg akkor kezdjük is a 10. kategóriával, ami a kapcsolat és magánélet. Mindjárt megpróbálom elhelyezni itt a kamerát, hogy úgy relatív jól látszódjon minden. Tehát ott van egy gyerekem, barátnőm, saját családom. Egy hosszú kapcsolatom most ért vége múlt év nyarán, és hát olyan 6 évet voltunk együtt. Gyerekem nincs, és hát, hogy jelenleg van-e barátnőm, tehát erre azt tudom mondani, hogy van valami kialakulóban, de egyenlőre ezt még nem szeretném nyilvánosságra hozni. Az angol nyelvű videókban egy hölgyel vagy róla mit lehet tudni? Igen, ő volt a barátnőm, és hát ő japán származású, és jelenleg Japánban él. De ezt már valamilyen formában az előző videóban azt hiszem, hogy elmondtam. El tudod képzelni, hogy egyszer letelepedsz valahol? Szeretnél majd családot alapítani? El tudom képzelni, simán benne lennék, már most is van bennem kicsit ez a vágy, hogy kicsit, mikor nem is ilyen végleges letelepedés, de valahol legyen egy bázis, és ahova mindig hazabírok menni, mert mindig jó érzés, hogy az embernek van egy otthona, és van hova hazamenni. Most a családalapítást, igen, szeretem a gyerekeket, meg szeretnék is valójában családot, de csak abban az esetben, hogyha ezt az én életstílusommal, életfilozófiámmal is össze lehet egyeztetni, meg akkor, ha tényleg egy olyan társat találok magam mellé, aki hasonlóan gondolja, és hát megvan az a bizalom, ami kell ahhoz, hogy egy ilyen kis közösséget úgymond az ember létrehozzon. Nem vágysz egy hétköznapi életre házzal és gyerekekkel? Néha igen, sőt, hogyha sokat utazok, akkor már úgy vagyok vele, hogy fú, elég volt, csak haza akarok menni, csak szeretnék egy normális életet, egy otthont, egy helyet, ahol visszamehetek. Tehát nem kell állandóan váltogatni a szállásomat, az ágyamat, és az is amúgy valamilyen szinten egy kis kényelmet, biztonságérzetet, de igen, hiányzik néha. Viszont, hogyha sok időt töltök egy helyen, például mondjuk hazamegyek egy hónap után már úgy érzem, hogy mennék tovább is. És ez egy kicsit olyan becsapós, mert sokszor azt hiszem, hogy nekem elég volt, de aztán mégsem, csak meg kell találni szerintem a megfelelő egyensúlyt. Korábban is jellemző volt rád, hogy akár egyedül elmész helyekre? Igen, mondhatni úgy, hogy igazából így kezdtem, mert egyrészt nem is volt olyan körülöttem, aki ilyen mértékben kalandvágyó volt, vagy ezt szerette volna ezt megvalósítani, vagy ilyen körülmények között utazni. De azt azért nem úgy kell elképzelni, hogy mindig egyedül vagyok, és soha nincs senki velem, mert így utazás során ilyen hasonlóakkal is találkozok, mint én, aki úgy szinte egyedül utazik, és bizonyos szakaszokra vagy időtartamra együtt utazunk akár, és ezért sok új barátokra lehet szert tenni, sok új embert megismerni, tapasztalatokat cserélni, és szerintem ennek is megvan a maga varázsa. Tehát én személy szerint én nagyon is szeretek egyedül utazni. Most, hogy volt a kapcsolatom, akkor ugye
gyakran, vagyis hát szinte mindig együtt mentünk mindenhova. Annak is megvan a maga varázsa, mert jó, hogyha valaki van melletted, akire számíthatsz, és ezért meg tudod osztani, feldolgozni a különböző eseményeket. Viszont egyedül az ember sokkal nyitottabb az új dolgokra, és sokkal nyitottabb a körülötte lévő emberekre is. Épp ezért sokkal több váratlan esemény történhet, és valahogy engem ez sokkal jobban vonz. Persze mind a kettőnek megvan az előnye és hátránya, mert hogy az ember sokáig egyedül utazik, utána nagyon tudja értékelni, hogyha van egy társa. Tervezek-e a jövőben barátokkal utazni? Hát én benne vagyok. Persze ez inkább úgy szokott lenni, hogy kisebb utakra, vagy pár napra, vagy egy hétre így csatlakozik az egyik a másikhoz, mert azért egy ilyen nagyobb út során nem mindenki szeretné ugyanazt csinálni, és sokszor nem jó erőltetni, hogy csak azért csinálom azt, mert a másik is csinálja, vagy fordítva, mert akkor már eleve nem lesz olyan hangulata az egésznek. De ettől függetlenül persze benne vagyok barátokkal is kis utazgatásban. Volt egy olyan kérdés, hogy vannak-e jó csajok? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy jó csajok mindenhol vannak. Ez inkább nagyban függ attól, hogy kinek mi az ízlése. Mindenkinek szerintem más, hogy egy nő mitől lesz vonzó. De minden esetre mindenhol lehet vonzó embert találni, legyen az akár férfi, akár nő. Még egy kérdés jött, hogy vagy, de tényleg. Most gondolom, hogy arra kíváncsi a kérdező, hogy így lelkileg, hogy vagyok, vagy belül, hogy érzem magam. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy vannak hullámvölgyek. Ez az életmód nem annyira stabil, mint az a legtöbben elképzelik. Nincs nekem az a komfortzónám, mint hogy van egy saját házam, ahova mindig hazamegyek, valaki hazavár, az az én kis megszokott világom, vagy úgymond kis buborékom, az nincs meg, és ezt az ember akkor tudja igazán hiányolni, mikor ezt elhagyja. Tehát addig, míg minden megvan, addig nem érzi annyira ezt, esetleg azt érzi, hogy mi az, ami hiányzik. Nálam viszont én sokszor érzem, hogy ez nekem hiányzik, hogy meglegyen ez a stabilitás, de az én életmódomból rengeteg pozitívat is kapok, sőt, én tudom, hogy nekem az fontosabb, hogy meglegyen, mint emez, de nyilván most már elérem azt a kort, hogy szeretném, hogyha emez is meg lenne, és azt próbálom kialakítani, hogy bírnám azt elérni, hogy valamilyen szinten mind a kettő meglegyen. Még ha nem is ugyanolyan mértékben, de hogy az ember kicsit úgy biztonságba érezze magát, és hát mégis jobban ad egy kis önbizalmat is, meg egy kis nyugodtságot. Még visszatérő annyit szerettem volna ehhez hozzáfűzni, hogy általában akkor érzem jól magam, amikor tényleg igazán követem ezeket az álmokat, hogy én nekem mennem kell, én utazni akarok, tapasztalni, és különböző emberekkel, kultúrákkal találkozni. Olyankor az mindig helyrevág. Tehát bármikor, hogyha olyan helyzetben voltam, hogy nem tudom, hogy mit akarok, hogy jó ez, amit csinálok, meg kicsit úgy elveszve éreztem magam, és elindultam egy ilyen útnak, mindig segített. És onnan is tudom, hogy nekem ez nagyon fontos, ez az utazás, és ez valahol itt belül van bennem, mélyen elültetve, meg gyökerezve, hogy nekem ez a küldetésem, vagy ez a célom ebben a gyönyörű világban. Na, akkor folytassuk is a 11. kategóriával, ami az indiai kultúra és érdekességek. Hát ezzel kapcsolatban is jött egy pár kérdés, hát akkor kezdjük is. Például, hogy miért van minden indiai férfi ingben. És hogy utána jártam, eznek több oka van. Első részben ez a klíma, az ottani időjárás, mivel annyira párás, meleg a levegő, hogy egy egyszerű pólóba, mint ez, nem érzed jól magad. Tehát én ezt tapasztalatból tudom, mert én is vettem ott ingeket, mert egyszerűen ez, hogyha így aláizzadsz, akkor az egész így rád tapad, és olyan piszkosnak érzed magad, ami hát nem annyira kellemes.
Az ing viszont általában nagyon ilyen kis vékony, lenge anyagból készült, tehát átjár könnyen a szél, és hogyha meg is izzadsz, akkor relatív könnyen meg is száradsz. Másrészt viszont kultúra és megjelenés, mivel sokkal rendezettebben néz ki, hogyha valaki megjelenik egy ingben, mint egy egyszerű pólóba, és akkor így egy részt azt is mutatod, hogy tisztességes, dolgozó ember vagy. Kérdeztétek, hogy náluk mit jelent ez a jobbra fejrázás, például valahogy így. Azt hiszem, valahogy így csinálják. Ez nagyon megtévesztő lehet, mert amikor én is először mentem, hirtelen nem értettem, hogy mit jelent, mert kérdezek valamit, és akkor így csinál, és most nem tudtam, hogy most például megkérdeztem valakitől, amikor felszálltam a buszra, hogy ez a busz megy ide, meg ide, és akkor kapok egy ilyen választ. Nekem ez olyan kétértelmű, hogy ez lehet igenis, vagy nem is, de így főleg egy nemet jelentett számomra. De aztán rájöttem, hogy ez inkább ilyen vagy igen, vagy beleegyezés, vagy például azt is jelenti, hogy értem, rendben, és ja, úgy az ember hozzászokik egy idő után, és a végén már az ember is elkezdi ezt csinálni, hogyha sokáig Indiában van. Indiában is ekkora az évvégi készülődés, mivel főleg nem keresztény a lakosság. Azt kell, hogy mondjam, Indiában annyira nem ünneplik az új évet, vagy nem is ebben a formában. Ott hát a legnagyobb ünnepség az a Diwali, ami a fény ünnepe. És a fény a jó győzelmét jelképezi a sötétség felett. És igazából ezt hasonlít rám a legjobban a mi új évünkhöz, mivel akkor is mindenhol petárdáznak, tűzijátékoznak, és mindenhol ezt árulják. És hát például egy nagy városban, mint Delhi, azért elég idegesítő lehet, hogyha olyankor van ott az ember, mert folyamatosan durrognak. De ez úgy valahogy október-november környékén van. Gyakran találkozok-e kéregetőkkel? Indiában gyakran, persze ott sem mindegy, hogy az ember hol van, például nagyobb városokban igen, Delhiben nagyon sok van, Mumbaiban is van sok, meg hasonló nagyvárosokban. Délen viszont nem találkoztam annyival, valahogy ott mindenkinek van jobban munkája, meg úgy hallottam, hogy ott, főleg ott Kerala államában ott azért műveltebbek is az emberek, és nem is annyira sűrűn lakott, mint India északi része. Tervezzel-e város vagy falu ünnepre elmenni, ahol a régi tradicionális ünnepet tartanak? Igen, voltam is. Van is egy videó, ami elkészült egy ilyen helyen, ahol elmentem a Navratri Fesztiválra, és hát fergeteges buli volt. Ez Ahmedabadban volt, most ezen az úton. És ez a Navratri, ez az India legnagyobb táncfesztiválja, és ez ilyen vallási fesztivál, tehát nagyon régóta ünneplik, és mindenki ilyen tradicionális ruhában megjelenik, és ez úgy tudom, hogy 9 éjszakán át minden éjszaka tánccal ünneplik. Akit esetleg érdekel a videó, azt ide belinkelem a sarokba, és megnézheti. Milyen sport lehetőségek vannak Indiában? A leggyakoribb, amit én látok, az a kriket, tehát az ilyen nemzeti sport, és hát azt mindenhol látod, hogy játsszák. A gyerekek is kint a porba, ilyen iskolai udvarban, még az utcán is, még egy ilyen, tényleg mindenhol, még bárhol mész, mindenhol látod, a gyerekek, még felnőttek is játsszák. Ezen kívül viszont annyira nem tudom, de például konditermeket szoktam látni így útközben, tehát más azért ennyire nem tűnt fel, mint például a kriket. Kérdeztétek, hogy mennyit keresnek ott az emberek, és kb. Mennyi például egy liter benzin. Most ezt nagyon nehéz megmondani, mert Indiában nincs kifejezetten minimálbér. Itt attól függ, hogy te mit csinálsz. Ugye egy teljesen átlagos ember, mondjuk azt, hogy olyan, aki például nem végzett egyetemet, az lehet, hogy ilyen 80 és 120 ezer forint között kereshet. Nem túl magasak a fizetések, viszont
Ez lehet lényegesen több, az embernek van valami olyan végzettsége, vagy olyan szakmai tapasztalata, ami nagyon keresett. Épp ezért ott nagyon fontos, hogy az ember mit tanul, és így a tehetősebbek ugye elmennek egyetemre, mert nem is mindenki bírja finanszírozni, nyilván főleg az, aki gazdagabb családból származik, tudja megengedni magának az ilyen fokú végzettséget. Hát 1 liter benzin, meg így ahogy utána jártam, az olyan 380-400 forint körül van, de hát ez ugye változhat meg napról napra, meg területről területre is. Nyilván sokan ezért használják a motorokat, kevesebbet is fogyaszt, meg hát könnyebb átmenni a forgalmon is. Mit látsz? Városi indiai lakók tesznek valamit a sok szemét ellen? Nagy probléma ez ott, de én úgy látom, hogy próbálkoznak. Tehát nem olyan mértékben, mint például itt Európában, de azért látszik, hogy valahogy próbálnak ellene tenni, próbálják az embereket kicsit okítani ezzel kapcsolatban, iskolába is jobban bevezetni az oktatás ezzel kapcsolatban. Meg láttam, hogy vannak ilyen projektek, hogy így szemétből csinálnak ilyen különböző emlékműveket, szobrokat, és ezzel próbálják valahogy úgy promotálni azt, hogy hasznosítsuk újra a hulladékot, illetve hogy ne csak szétdubáljuk mindenfelé. De mint ahogy ezt elmondtam már másik videókban is, hogy ehhez a változáshoz azért kell egy pár generáció, és probléma az is, hogy nem mindenki engedheti meg azt, hogy iskolába jár, ezért nem is mindenkit lehet oktatni ezzel kapcsolatban. Tehát azért ez időbe fog telni, mire úgy a kultúra részévé válik, hogy erre figyeljünk. De akkor menjünk át a 12. témakörre, ami mondjuk, hogy az utolsó előtti, mert ezután még lesz egy ilyen bónusz témakör, ami így eddig kimaradt. Mély személyes élmények. Mi volt a legmegindítóbb élményed utazásaid során? Ezt mondjuk nehéz lenne egy bizonyos élményre mondani, mert rengeteg van, és erre azt tudnám mondani, hogy ez így sok apránként. De így, hogyha egy valamit kellene mondanom, arra csak azt tudnám mondani, hogy az emberek, hogy rájöttem arra, hogy milyen csodálatos és szerethető, önzetlen emberek vannak a világon, amire így az ember rá se jönne, mert hogy így nem utazik nagyon, vagy nem megy nagyon így országon kívül, vagy Európán kívül, így rá se jön, mert sokszor az jön le a médiából, hogy milyen veszélyes, de sokszor az olyan helyeken, ahol úgymond a túlélésért küzdenek, találhatod a legnagyobb szívű embereket, véleményem szerint. Most erre nem azt akarom mondani, hogy otthon nincs, persze, mindenhol vannak, csak lehet így, mint én, mint külföldi felém is másképp viszonyulnak, de rengeteg olyan élményem van, hogy semmiük nincs, de azt, ami van, annyira szívesen, önzetlenül adják, és hát ez ilyen pillanatok nagyon, nagyon elérzékenyítenek, már érzem azt, hogy milyen súlya van ennek, és hogy tényleg milyen szeretettel adják. Ért olyan élmény, ami olyan szinten letaglózott, hogy szinte újra drótozta az egész hozzáállásodat az élethez. Volt egy pár ilyen, most nem mondhatnám, hogy egy olyan élmény volt, ami így mindent megváltoztatott, de van sok, ami hozzájárult. Igazából, hogy elkezdtem komolyabban ez az utazást, egy jó barátommal mentünk egy stop túrára, ahonnan elmentünk Magyarországról Hollandiába, és stoppoltunk végig. Hát nem volt egy kényelmes utazás, ketten mentünk sátorral, tehát hol az utcán aludtunk, olyan körülmények között, hogy azt most már valószínű, hogy sőt biztos, hogy nem csinálnám meg, de akkor úgy rájöttem, hogy ez az egész 2 hetes utazás volt, de hogy ez a 2 hét alatt annyi minden ért, annyi élmény, egyszerűen annyiban gazdagodtunk, hogy akkor rájöttem, hogy úristen, 2 hetet el lehet tölteni úgy, hogy az ember
semmire nem emlékszik, vagy úgy, hogy egy életen át örökre ott marad az emlékeiben. És ez bizony egy olyan eset volt, ami nagyon megváltoztatta a hozzáállásomat, és ezután kezdtem én is komolyabban utazni. Hol érzed magad igazán otthon? Mi kell ahhoz, hogy igazán otthon érezd magad? Én nagyon sok helyen otthon érzem magam, hogy őszinte legyek. Már eleve az, hogy otthon, nekem ez egy tág fogalom. Ahogy meglátogassam a családomat, már eleve 3 országba kell menni. Tehát elmegyek Ausztriába, Magyarországra, Szerbiába, és akkor ezt így körülutazom, de így mondhatom azt, hogy otthon érzem magam ezekben az országokban. Szerintem viszont a környezetemben lévő emberek tesznek arról, hogy otthon érezzem magam. Például Ázsiában is sok helyen, Tájföld, India is, Nepál. Én nagyon otthon éreztem magam, mert az emberek annyira befogadtak, hogy úgy éreztem magam, mint egy családtag. És szerintem ez az egyik legfontosabb, hogy ez az érzés meglegyen. Maga az, hogy egy teljesen idegen kultúra, idegen ország nem számított annyira, mint az, hogy ők mennyire fogadtak be. Hogy tudsz ennyire pozitív lenni, és mit ajánlasz, hogy lehetnénk mi is ennyire pozitívak? Most ehhez hozzá kell tennem, hogy rajtam nagyon sokat csiszolt a volt barátnőm, aki Japánból van. Ott a kultúra része az, hogy értékeljék azt, ami van. Hogyha már valaki hallott róla, az ikigai-ról, az egy japán kifejezés, ami kicsit, hogyha lefordítanánk kicsit arra, azt jelenti, hogy az élet értelme talán, hogy ki miért él, miért küzd. Tehát egyrészt fontos felkelni úgy, hogy az ember küzd valamiért, halad valami irányában, mert ez az, ami éltet, meg adja azt a löketet, azt az erőt, hogy az ember átküzdje magát a napon. Ezért én sokat köszönhetek tőle, hogy felvettem kicsit az ő mentalitását, mert ő is minden apróságnak tud örülni, és mindent úgy próbál pozitívan felfogni, mert mondjuk azt, hogy mindennek az életben mindennek van pozitív és negatív oldala. És az csak rajtunk áll, hogy melyikre figyelünk, melyikre fókuszálunk, mert mind a kettő ott lesz mindig. És hogyha az ember mindig azt nézi, hogy mi nem tetszik neki, akkor bizony fel fogja venni azt, és úgy érzi, hogy mindig zavarja ez, és nem tudja élvezni a mindennapokat. Viszont ha te azt nézed, hogy a mai napban mi az, ami tetszett, mi az, ami jó, akkor az egész napodat feldobja, mert úgy belegondolsz, hogy jaj, de jó volt ez, hogy milyen jó volt felkelni, milyen jó, hogy ezt megcsináltuk, milyen jó, hogy ezt átéltük, és tényleg az embernek az egész felfogása átformálódik, és ezért nagyon sokat köszönhetek neki, mert én sem voltam ennyire ilyen, én is szerettem nézni azt, hogy mi az, ami nem tetszik, de most már úgy kezdem kicsit észrevenni, hogy mennyit segített, és sikerül kicsit másképp gondolkoznom. Ezért az is fontos, hogy például az akadályokat az életben, vagy a problémákat, azt ne problémának nézzük, hanem kihívásoknak, amit meg kell oldanunk, és hogyha ezt úgy vesszük, mint egy kihívás, akkor az egész egy játék lesz. És hogyha azon az akadályon átküzdjük magunkat, akkor kapjuk meg azt a jutalmat, ami aztán magabiztosságot ad nekünk, hogy igenis ez sikerült, és ugyanúgy a következő akadály is sikerülni fog. És már az ember másképp gondol egy problémára, inkább egy akadály, egy kihívás, amit le kell küzdeni, mint hogy valami idegesítő dolog, amihez nincs kedvem. Na mindjárt megyek is tovább a bónusz kategóriára, de előtt gondoltam, hogy megmutatom, hogy van egy ilyen kis teraszom is, amire ide ki lehet jönni. Van ilyen kis hűtőm, meg ilyen kis asztal, hát most nem kellemes kint lenni így télen, ez főleg ilyen cigizésre szoktak ide kijönni, meg van egy ilyen kis pazarkiváltás. Sajnos nem a napos oldala, de még örülök neki, hogy van egy ilyen terasz. Mert most, ahogy az előzőleg is mondtam, hogy most
Gondolhatnék arra, hogy jaj, nem a napos oldalon van a terasz, vagy gondolhatok arra, hogy jaj, de jó, van egy teraszom. Mert azért nem mindegy, hogy áll az ember hozzá. Na, akkor ugye összeszedem a gondolataimat, és akkor folytatjuk. Tehát elérkeztünk az utolsó kategóriához, ami a bónusz. Most egy olyan érzésem van, hogy itt most nagyon sok mindent el fogok felejteni hozzáadni, már így videózás közben annyi eszembe jutott, de hát le kellett volna írnom. Na mindegy. Elsősorban szeretném azt elmondani, mert soknak volt ilyen extra kíváncsága, hogy bemutathatnám ezt, vagy azt, vagy jobban részletesebben valamit. Tehát mivel ezek előre elkészített videók most, mivel el kellett jönnöm dolgozni, ezért most nem tudok ezeknek eleget tenni, de azért majd a jövőben igyekszem néhány dolgot kicsit részletesebben bemutatni. Ehhez amúgy minden javaslatotok jól jön, úgyhogy bármilyen meglátásotok van, akkor csak írjátok meg nekem a kommentbe. Meg esetleg vannak olyan kérdések, amire nem kaptatok választ, de érdekel titeket, azt is ugyanúgy feltehetitek. Érkezett olyan kérdés is, hogy tudnátok engem anyagilag támogatni. Tehát én nem szeretnék kéregetni senkitől, ez egyáltalán nem célom. Én most azon vagyok, hogy egyenlőre a csatornám növekedjen, hogy tudjak jó minőségben tartalmakat nektek feltölteni, meg elsősorban szeretnék valamit nyújtani számotokra. Ha más nem, egy kis pozitivitást adni, vagy egyáltalán megmutatni, hogy a világ nem olyan rossz, meg veszélyes, mint ahogy azt sokan gondolnák. Azt is hozzátenném, hogy most mindenki, aki nézi a videót, aki kommentel, aki lájkol, hype-ol, mindannyian támogattok, hatalmas támogatás ez nekem, amiért hálás vagyok. A Super Thanksekért is hálás vagyok, és jövőben úgy próbálnám majd megoldani, hogy kicsit beépítek ilyen affiliate linkeket, amin keresztül tudtok támogatni, anélkül, hogy nektek extra pénzbe kerüljön, bizonyos termékek, szolgáltatások linkjeit, amivel nektek többen nem kerül, de viszont én kapok egy kis százalékot. Meg hát vannak még jövőbeni terveim, de erről még nem szeretnék beszélni, egyenlőre csak arra koncentrálok, hogy a csatorna jó legyen, meg legyen a minőség, és meg hát, hogy én is élvezzem azt, amit csinálok. Nem tudom, hogy észrevettétek el, de amúgy nem használom az amúgy szót most annyiszor, mint azelőtt. Persze azért figyeltem is erre, hogy ne használjam, meg úgy eleve szerintem kicsit úgy gördülékenyebben beszélek. De mint mondtam, azok már előre felvett videók, tehát az amúgy szót nem tudom már úgy kivágni, de igyekszem majd a jövőben azért kicsit változatosabban beszélni. Többen írtátok, hogy érdekelne benneteket például itteni videók, vagy hogy itt videózzak valamit. Szívesen videóznék különben, csak nincs túl sok szabadidőm, de majd meglátjuk, hogy sikerül, de ezt egyenlőre nem ígérem. Igyekszem továbbra is aktív lenni, és rendszeresen feltölteni, de viszont nem ígérem azt, hogy folyamatosan, meg mindig ugyanarra napra sikerül valami új tartalommal előjönnöm. Lassan el is fogy a teám, de hát szerintem én itt be is fejezem a videót. Remélem, hogy a legtöbb kérdésre megkaptátok a választ. Ha nem, akkor tegyétek fel itt a kommentben. Remélem, hogy nem lesz túl hosszú ez a videó, bár szerintem az lesz, de mindegy. Köszönöm, hogy végignéztétek a Kérdezfelelek második részét. A következő videótól már visszamegyünk a régi anyagokhoz, úgyhogy folytatjuk a kalandot Indiában. Úgyhogy remélem, hogy majd ott látjuk egymást, és addig is minden jót, kitartást, sziasztok!